Nem sok minden alkotnak rajtam. Pedig híresnél vagyok, tudod? Aki írt Messengeren, gyerekek, nem jó a Messengerem. Amen baktaverom, amen. A bátyám az játszik. Jó estét álmok és boldogság. Igen, megint lebetegedtem egy kicsit, sajnos, gyerekek. Hogy vagy? Jól vagyok, köszönöm, és ti hogy vagytok? Jól vagyok, Márko, és te? Tatán mikor leszel? Most, hogy elindul a turné, gyerekek, most pihenek két hét pihim van. Körülbelül aztán indul egy ilyen véget nem érő turné, hála Istennek. Na, ütünk egyet? Nagy rajongód vagyok! Halló! Mi a helyzet? Krisztián, te? Jó, minden is veletek. Nem sok, mondom, fellép majd csak fel. Aha. Mi a helyzet? Ma van fellépés, hát nincs, ma most 2 hétig pihenek. Akkor nem akarsz? Mit akartok itt? Ja, játék? El fogom megcsábítani, Viszont táncolni. Szia, Niki. Kiskunfél egy házán nagy voltál. Köszönöm szépen. Én is jól éreztem magam nagyon. De nagy dal. Veled én, veled mindenben. Ó, szerelem a szívemben. Csapasd neki, hé, adjad neki, hé. Táncolj velem, kedvesem. Ha veled vagyok mindig, minden jó. A szerelmes a szívem, ez pont így jó. Velem vagyok, a teli hó. Ó, a szívem nagyon szakadó. Milyen tetkód lesz? Egy műanyag ablakot csináltatok a kezemre. Meg peppalackot. Ó, a szívem nagyon... Nem amúgy, gyerekek, egy ilyen utazást csináltatok a kezemre. Kunhegyes gyerekislány, ez Babócsára. Igen, az most az elsők között lesz, majd úgy tudom. Sziasztok mindenki! Georgi. Köszönöm az ajándékokat. Veled te kapsz egy rózsát, tesi, a nézőkre. Királyok vagytok, köszi. X-faktoros geci. Táncolj velem, kedvesem, ha veled vagyok mindig, minden jó. Ha szerelmes a szívem, ez pont így jó. Tényleg jössz, hova megyek? Várjatok. Mennyien írtok? 1500-adni van. Mikor lépsz fel Vas megyében? Nem tudom. Szia Nikolász. Fogorvosnál voltál? 28-án megyek. Ki az, aki tetovál? Majd az Instagramon megtaláljátok a nevét. Meg fogom osztani, amit készít nekem, aztán ott lesz a neve. Aztán keressétek bizalommal. Nagyon jó, figyelj. Escort, tudod? Escort. Hallja, mit mondok magának. Azért ez jó. 30 000 like 5 perc alatt, nem? Yes, today. Ha? Live-ba Még van. itt vagyunk 1500-on. Babájának. Jaj, de szétvágtam! Kunhegyesen ismered Pádát családot. Hogy ne ismerném már? Márko, lépjél már, de küldj egy rózsát. Március 7. Valaki írta, hogy Grufus. Ki az? Német Gergő. Szia Gergő! Szia Gino!
Jössz még Romániába? Igen, ő áprilisban megyek ki Romániába, 3 helyszínen leszek, repülővel megyek és kocsival jövök haza, neked mondtam már? Hogy vagy fent izén? Hol? TikTokon. Fehér Krisztián, off. A bűvös peppalack mágus. Így van. Gyere kis újszállásra. Nincs most úgy Szolnok megyébe bulim, haza nem hívnak fellépni. Zsite hádám mullati. Szia Mizu. Nem volt. Nem Mohácsi, aki tetovál. Mohácsi vagy? Te? Igen. Tudom, mindjárt megkeresem neked. Le kell menni. Jöttettes. Ki kérdezte azt, hogy Mohácsi a srác, aki tetovál? És akkor elmondom. Jaj, mennyien írtok? Ó, ne büszkékedj már. Hát de ezt tudnád olvasni, Tik?